Elsősorban a jelenlevő özvegyeket, hisz köztudott, hogy évek óta a karácsony harmadik ünnepén megpróbáljuk örömet szerezni. A szeretet ünnepe az a nap, amikor talán senki sem nézi olyan fájdalmasan az egyetlőtek, mint azok, akik elveszítették szeretteiket. Éppen ezért fogadják tőlünk szeretettel a gyermekek köszöntőjét és a jelképes ajándékaikat. Ugyanakkor megköszönöm a szülőknek a segítséget és a gyermekeknek azt, hogy vállalták a szeretést. A magam részéről Vörös Marti Mihály versével szeretném köszönteni a résztvevőket. Vörös Marti Mihály a szegény asszony könyvben. Egy szegény nő, Isten látja, nincs a földön egy barátja. Ak szegény és gyámolatlan, ül magán a csendes lapban. Gyásza nincsen. Gyásza rég volt, még idő jó férje meg volt. De ruhája mégis gyászol, szíve fél a tarkaságtól. Dolga nincs, hogy volna dolga, kis ebédhez nem kell szolga. S az ebédnél nincs vendége, csak a múlt idők emléke. Haj, azóta csak butlátod, hogy a gazda sírva állott, s az öreg jó sára lépe. Isten anyja még nagyasszony, most ugyancsak legjobb itthon. Jó, hogy ilyenkor ki nem jár, majd elvesztem új nagy a sár. Hát mi jót hoz sára néni? Istenem, bár tudnék hozni. Egy téréssel jöttem volna, ha miatta meg nem szólna. Oly nehéz most a szegénynek, tán jobb volna, ha nem élne. Imádságos könyvet kérnék, higgyen meg, most jó lesnék. Mert hiszen, ha már az ember, szép szerint jól lakni sem mer, már ha szűken él kenyérrel, éljen Isten igényével. Így legalább árva lelkünk, az imádság tartja bennünk. Itt tudom van heverőben, adjon az Isten nevében. Jó asszony felelt az üzlet, könyvben nincs több, csak ez az egy, de ha már úgy megkívánta, és ettől függ boldogsága, vegye egyfelé jónével, én beérem másfelével. S fele ide, fele oda, könyvét kétfelé osztotta. Most a két jó öregasszony, hogy semmi jót nem mulasszony, fél könyvből, de nem fél szívvel, imádkoznak este reggel, s ha van Isten mennyországban, nem imádkoznak hiába. Szép va, s mind, amivel megvan rakva, jut is bőven minden.
tornán, fényes lámpák csillognak. A házak boldogan hallatszik, karácsonyi végzene, a megváltott a kis Jézust ünnepelik ma veled. Karácsony a pára száll, én barátra érkezik, utat talál csengő szóra, szívemtől a szívedig. Ez a nap talán a legszebb, amit az év tartogat. Vedd hát elő ünnepelő boldog gyermek arcodat. Kis karácsony, nagy karácsony, kis ünnepelő. Semmi és senki, ha csak egy jó szó, egy tál ételt adna mindenki. Hisz az idő múlik, mi is megöregszünk, az is megeshet, hogy egyedül leszünk. Sóhajunk száll a fagyos széllel, beszélgetünk majd a lehűlt falevéllel, fázunk, csendbe sírunk, de nem bánunk, mert az angyalok nem feledkeznek meg rólunk.